Szenior örömtánc a Pécsi Pákolicz István közösségi házban. Itt ünnepeltek a csoport tagjai február végén. Annak okán gyűltünk össze, hogy immár 5 éve van Pécsett Szenior Örömtánc. Mi voltunk az elsők, ezért is hívjuk így magunkat. Minket befogadott a Nyugdíjas Egyesület, és azóta is együtt táncolunk. Ezt szeretnénk most megünnepelni. Vendégül hívtuk a Sásdi tánccsoportot, és mivel a hely szűkös, nem tudtunk már Pécsről más táncosokat hívni, de meghívtuk az összes oktatót, és aki eljött, az most itt fog tanítani mindegyik egy-egy táncot. Nagyon örülünk, mert 5 év alatt ez a társaság összekovácsolódott, mi már nem csak egy tánccsoport vagyunk, hanem egy baráti társaság, ami ugye a mi életkorunkban az egyik legnagyobb probléma az elmagányosodás, és ez ellen nagyon jó, és azon kívül a testi, lelki, szellemi egészségünket megóvjuk ezzel a nekünk könnyű, kellemes mozgásformával. A jelszavunkban minden benne van, a Szenior Örömtánc, mozgás, öröm, agytorna. Egy férfit láttunk a táncosok között, főleg nők alkotják a pécsi csoportot. A mi csoportunkban nagyon kevés férfi van, általában ebben az életkorban bárhova megy az ember, mindenhol kevés a férfi. Aki eljön, az többnyire úgy jön el, hogy a felesége áll hozzá. Többnyire nők vagyunk, egy-egy táncórán az én csoportomban mondjuk 20-an szoktunk lenni, többen nem nagyon, de ez a 20 ember rendszeresen jár, a Facebook oldalunknak viszont több mint 100 követője van. A civil közösségek házában minden kedden és csütörtökön 11-től 12-ig mindenkit szeretettel várunk. Ez a meghívott vendégcsoport bemutatója már, ők Sásdról érkeztek. A Szenior Örömtánc nálunk is most már régóta működik, körülbelül 3 éve, amióta én is elvégeztem ezt a képzést, és igazából ennek a jótékony hatása természetesen az, hogy az időseket minél tovább önállóan megtartsuk, és mentálisan is erősödjenek. Ez fizikálisan is sokat jelent, hiszen egy majdnem sportról beszélünk, de mivel tánc zenére történik, ezért nyilvánvalóan hát élvezetet is jelent, egy játékos dolog. Minden alkalommal, amikor így összejövünk, fontos számukra a sikerélmény, hogy bizonyos gyönyörű koreográfiákat elsajátítsanak, és hát ezáltal egy kicsit az önbecsülésük is sokat jelent, szükséget érzik, hogy igen, szükségük van rá, hogy részt vegyenek a foglalkozásokon hetente egyszer, amit szeretnének ugyan többször is, mert hogy jól érzik magukat, és ilyenkor, amikor közösen összejövünk más csoportokkal, ez is egy nagyon feldobó élményt jelent számukra, hiszen ismerősökkel jönnek össze, ahol máshol is találkoznak. 16-tól 20-ig változó a létszám, de akit egyszer megfertőzünk, az igyekszik többször is megjelenni nálunk, jól érzik magukat. A
A Sásdiaknál nincs férfi tagja a csoportnak, de azért szeretnék meggyőzni őket, hogy csatlakozzanak hozzájuk. Volt nálunk már farsangi bál, ahol a fiúk is beöltözködtek, és próbáltunk valami kis táncos jelenetet előadni velük. Van erre nyitottság, de hát azért még a hagyományok megvannak, hogy a férfiak inkább a hölgyekkel táncolnának együtt, és azért ez nem egy társas tánc. Ez pontosan azért nem társas tánc, mivel sajnos a társadalmi jelenség az, hogy a hölgyek maradnak többnyire egyedül idősebb korukra, és számukra alakult igazából ez a tánc lehetőség, mozgás lehetőség.